szeretettel köszöntök ezen a szép, de hideg januári éjszakán. Én nagyon boldog vagyok, hogy én lehetek ennek a mai estének a háziasszonya, és azért is nagyon boldog vagyok, hogy kivételesen ma este a havastály, az kint rekedt az ajtókon kívül, úgyhogy én mindenképpen jól fogom érezni magam, és garantálom, hogy önök is. Ahogy láthatják mögöttem, a vörös malomat otthont a mai estének, vagy hogy egy stílusosabb legyek, és ha megnézik a malom lapátait, akkor a Moulin Rouge az, aki a mai ünnepet itt körbeveszi, mert hogy ma este ünnepeljük a 2007-es év minősített Oriflame direktorait. És mivel én vagyok az este titkainak a tudója, biztosan állíthatom önöknek, hogy fergeteges estének nézzük, és fergeteges szórakozásnak elébe. Mindenek előtt azonban kérem, hogy fogadják szeretettel Johan Larsson urat, aki lejön a revülépcsőn, és aki köszönti önöket, a magyar hangja pedig Dosanszky Noémi lesz. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a mai direktori díszvacsorán. Director's Dinner 2008. A direktori díszvacsorán 2007-ben. You might be wondering why Moulin Rouge and why the Showtime theme. Biztosan elgondolkodhatok azon, hogy miért pont a Moulin Rouge adja meg a mai napnak a hangulatát, és hogy miért pont ez adja meg a shownak a lelkesítő ízét. I think it's a good theme because this night is a night for cabaret, for celebration, for happy times. Azt hiszem, hogy ennél megfelelő címet nem is találhattunk volna a mai estének, hiszen ez a nap a karneválról, az ünnepségről, a boldogságról szól, hogy jól érezzük magunkat mindannyian. And normally, the company, we have a lot of events during the year. Tudjátok mindannyian, hogy számos rendezvényünk van az év során. But this is not our event tonight. De tudnotok kell, hogy ez ma este nem rólunk szól. This is your event. Ez rólatok szól. And you have all worked very hard to be here. És nagyon-nagyon keményen dolgoztatok mindannyian azért, hogy a mai estén itt lehessetek. And I really want you to enjoy and to have a lovely time tonight. És mindannyiatoknak tiszta szívemből kívánom, hogy jól érezzétek magatokat. And talking about showtime, I think in Oriflame we are a little bit shy. We don't say how good we are sometimes. We don't show other people that. Most arról beszélünk, hogy mekkora show az, ami itt a mai napon körülvesz minket. Érezzük jól magunkat. Néha azonban egy kicsi visszahúzódóak vagyunk, és nem mutatjuk ki mindig azt, hogy mi mennyire jók vagyunk, mennyire lelkesek vagyunk. I think we should show people how good we are, how good products we have, how good opportunity we have, and how good company Oriflame is. Hiszen a leges legfontosabb az, hogy megmutassuk az embereknek azt, hogy mi mennyire jól érezzük magunkat. Tele vagyunk szenvedéllyel, csodálatos termékeink vannak, és ezt mindenkinek meg kell ismerni. Director's Dinner, as an MD, is always the highlight of the year. Tudjátok mindannyian, hogy a direktori díszvacsora az év legfontosabb eseménye, az év csúcspontja. This is the evening where everyone is happy. You see people coming on the stage for the recognition. They have worked so hard for not only 1 year, but many years. Hiszen ez az este a boldogságról, az örömről szól. Ti mindannyian nagyon keményen dolgoztatok egész évben, és itt színpadra kerülhetnek azok, akik a legjobbak voltak, elismerésben részesülnek a legjobban, és mindannyian nagyon boldogok vagyunk ezen az estén. But I will not have a long speech. My speech today will be mainly about thanks. Nem fogom hosszúra húzni a beszédemet, de el kell mondanom, hogy ez a mai beszéd a köszönetről szól. First of all, I'd like to thank Oriflame staff and the whole team being there for you every day, making sure you get the products, making sure that you have good campaigns. So I'd like to give a big hand. Good Oriflame staff, could you please stand up? A big applause for them. Legelőször is szeretném csodálatos kollégáimnak megköszönni azt, hogy minden segítséget és támogatást megadnak nektek, hogy sikeresek lehessetek. Ők azok, akik a csodálatos termékeket eljutatják számotokra, és a kampányokat is, hogy ti minél sikeresebbek legyetek, minél jobb eredményeket érjetek el. Szeretném, hogyha egy hatalmas tapszal köszönitek kollégáimnak.
And then of course, és azután természetesen my biggest thanks. And this time it's a bit special because this is actually the last director's dinner for me in Hungary. ez egy különleges esemény számomra, hiszen ez az utolsó direktori díszvacsora számomra Magyarországon. At least as an MD. Mint ügyvezető igazgató legalábbis. Or at least for this time at least. De legalábbis ebben az évben biztos, hogy az utolsó alkalom, hogy ügyvezető igazgatóként itt leszek ezen a színpadon. But I really would like to give all of you from the bottom of my heart a very, very nodule köszönöm for a very good year. Thank you very, very much. És tiszta szívemből szeretnék mindannyiótoknak megköszönni mindent. Nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek. Thank you very much. Köszönöm szépen. It's always hard when you come to a country and you have to go pretty quickly. I mean, I've been here 1 year. I had a very, very good time here. Ez egy nagyon-nagyon nehéz időpont számomra, hiszen épp hogy egy évvel ezelőtt érkeztem Magyarországra, és sajnos már búcsút kell mondanom az országnak és nektek. But I'm also a very lucky person. De úgy érzem, hogy szerencsés is vagyok. As you can imagine, I have a job that I love. I'm meeting people like you in Hungary and in other countries. That's my job. You know, I am very fortunate for that. Szerencsés vagyok, hiszen egy olyan munkám van, amit tiszta szívemből szeretek, és olyan csodálatos embereket ismerhetek meg munkám során, mint ti vagytok, itt Magyarországon, és a világ különböző országaiban egyaránt. And two things I would take from Hungary is probably one of my best memories within Oriflame. És van két olyan dolog, ami különösen nagyon boldogsággal töltött el itt engem Magyarországon, ahogy az Oriflame-nél dolgoztam. First one was the Gold Conference, which I think we had a very nice time. Az első csodálatos emlék, ami biztos, hogy mindig Magyarországra fog emlékeztetni, az a Gold konferencia volt, ahol mindannyian nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. At least we were the loudest one, and I think we had most fun as well. Azt hiszem, hogy mi voltunk a leghangosabbak, és mi éreztük magunkat a legjobban a konferencia során. And the second thing was the leader seminar, which for me was the highlight of the year. I'd like to thank you for that. That was a fantastic seminar. A vezetői szeminárium volt a másik, ami nagyon-nagyon fontos volt számomra, és nagyon emlékezetes volt. Azt hiszem, hogy ez szintén az egyik leggyönyörűbb pontja volt annak, amit itt Magyarországon eltöltöttem. So, I will not say that much more. I hope that you will remember me a little bit at least. Nem szeretném tovább húzni a beszédemet, és nagyon szeretném, hogyha jó emlékben őriznétek meg engem. As a quite passionate and energetic person. És remélem, hogy gondolataitokban mindig, mint egy szenvedélyes és egy energikus ember fogok megjelenni. And my advice, as I always say to you, you can never be too passionate. You can never be too positive as a person. És mindig mondom nektek, hogy ti nem lehettek elég szenvedélyesek, túlságosan pozitívak. I'm also happy that the person who comes after me És boldog vagyok, hogy az az ember, aki az utódom lesz itt Magyarországon, is a very experienced person within Oriflame. egy nagyon-nagyon lelkes ember, és nagyon régóta van itt az Oriflame-nél. I'm not telling his story. I'm sure he would like to tell it himself. Nem fogom elmondani az ő történetét, biztos vagyok benne, hogy majd megismertet vele benneteket. I will shortly introduce him, but before he comes out, Röviden szeretném csak bemutatni, de mielőtt még a színpadra lépne, I want him to feel a little bit about the energy here in Hungary, yeah? szeretném, ha megmutatnánk nekik azt a lelkesedést, azt az energiát, amit van az Oriflame-ben Magyarországon. So I think we should give him a big Oriflame clap so he feels a little bit like this is where he should be. Mutassuk meg neki, hogy milyen az Oriflame Magyarország. So, when I start to clap, I want everyone to start to clap, and then, Amikor elkezdek tapsolni, ti is kezdjétek el tapsolni. then I scream Oriflame Magyarország, and you say igen, and then Christian comes down. Tehát Okay? mondom, hogy Oriflame Magyarország, ti pedig mondjátok, hogy igen. And this, for me, is the last clap in Hungary, so you better do it good. Ez az utolsó taps, ami itt Magyarországon az enyém lesz, úgyhogy kérlek benneteket, hogy nagyon hangos és nagyon jó legyen. If this is my last memory, you better do it good. Legyetek szívesek, olyan hangosak legyetek, hogy a legkedvesebb emlékem ez legyen Magyarországról. You will have only one chance. Csak egy lehetőségetek van erre. Okay? Rendben? Everyone ready? Készen álltok? Igen, igen. No, igen! Loud again. Hangosan. Everyone ready? Készen álltok? Oh, nagyon jó. Okay.
the Director's Dinner 2008. Mindenkit nagyon sok szeretettel köszöntök a 2007-es direktori díszvacsorán. I was actually standing, it was supposed to be a secret, behind this textile there. Igazából egy titkot elárulok, itt álltam a színfalak mögött. So I managed to hear a little bit of what Johan was saying. És hallottam mindezt, amit Johan mondott. And I think, knowing him, it's going to be very easy to remember you. Azt hiszem, hogy ahogy ismerem, Johan mindannyian nagyon kedves emlékként fogjátok megőrizni emléketekben. And it will be also very difficult to see him depart. I'm sure you would agree to. És azt hiszem, hogy nagyon fájdalmas lesz mindenkinek, hogy ő elmegy. So I would like to wish you the best of luck in your next adventures in Oriflame. Ezért Johan szeretnék neked minden jót kívánni és nagyon sok szerencsét a további Oriflame-es életed során. So I think we should give you one more big applaud. What do you think about that? Azt hiszem, hogy Johan még egy hatalmas tapsot megérdemel. És engedjétek meg, hogy megragadjuk azt az alkalmat, hogy hivatalosan, egy nagyon csekély, de mégis nagyon nagy figyelmességgel elköszönjünk Johantól, és megköszönjük neki azt az egy évet, ami azt gondolom, hogy mindannyiunknak felejthetetlen lesz. Amire gondoltunk, egy viszonylag nagy 2006-os évjáratú magyar borocska, ami aranyérmes bor, és erre a borra nagyon speciális az embléma, ugyanis Johannról készültek egészében fényképek, ezeket összevágtuk, és a legszebb pillanatokat raktuk rá, és engedjétek meg, hogy mindannyiunk nevében megköszönjük a munkáját, illetve én olvastam egy nagyon-nagyon szép könyvet, aminek az a címe, hogy Jonatán a sirály. Ez egy nagyon különleges sirályról szól, és azt gondolom, hogy Johan is nekünk egy nagyon különleges volt, és párhuzamot vontam, és azért gondoltuk, ezt a könyvet ajándékoznánk neki, és bízom benne, hogy hasznát fogja venni. Úgyhogy azt gondolom, most jön el neki az igazi utolsó tapsa. Úgyhogy köszöntsük együtt! Én azt hiszem, hogy ez nagyon szívszorító volt, és nagyon-nagyon kedves dolog. But I actually saw that bottle before out there, and I was thinking, I'm going to get lucky tonight, and I'm going to get a taste out of that bottle. Igazság szerint, amikor mindenki bejött ide, az előcsarnokban már találkoztam ezzel a borral, és azt gondoltam, biztos valami nagyon-nagyon finom, és nem is lenne olyan rossz ezt megkóstolni. But no way, that was not for me. Ez nem arra való, hogy az ember felbocsát csodálatos. I was suspecting it could have been for Johan, and that was a beautiful bottle. Ez egy nagyon csodálatos.